Viszket a... Még mindig viszket a hónaljam. De hogy még mindig viszket a hónaljam. Az meg kell, hanem kérlek szépen. Itt hátul viszket. És nem tudom normálisan megvakarni. Elszakítottam egy karkötőt, Majdnem. és még mindig viszket. Úristen! Nem tudom, 8-szor mondtam, hogy a hónaljam viszket. Pedig úgy nem a hónaljam viszket, hanem még mindig, de itt hátul, itt a... És még Itt, na, hogy hívják azt? A vállam alatt. feladom, esküszöm. Mi? Tényleg nem tudom visszavenni. Az nem tudom mi, de biztos. Ugye ezt nem veszed fel. És nem mindig viszed. Úristen!